Okay, greetings to everybody. Üdvözlet mindenkinek, Those who I didn't greet yet. azoknak, akiknek még nem köszöntem. Okay, and so today I would like to start with one picture. Ma szeretnék egy képpel elindítani a mai üzenetet. And the picture would be a doomsday clock. Ez a kép az a végítélet órája. And I don't know, you heard about this most probably. Like lately in the news, they use it a lot. Nem tudom, hogy hallottál róla, valószínűleg. Mostanában a hírekben sokat használták. Yeah, and what it is, I don't know if you heard about this at all. És ez az, ami nem tudom, hogy egyáltalán hallottál róla. But this is the symbol actually which represents like a human-made global catastrophe. Ez egy szimbólum, ami reprezentálja az ember által kreált katasztrófát. You know, it's like it was created by atomic scientists. Ez tudósok által lett kreálva, akik atomtudósok. And this clock is a metaphor. És ez az óra, ez egy metafora. It's not a prediction. Ez nem egy jóslat. But actually it was created to send like a awareness to people. Ez valójában azért lett To raise kitalálva, awareness. hogy növeljék a tudást. Felhívják az emberek figyelmét. They created it actually 75 years ago. Ezt 75 éve találták ki. In 1947. 1947-ben. And at the beginning, at this year, És ennek az évnek az elején, you know, when they just, you know, came up with this idea, this doomsday clock was set at 7 minutes before the, you know, apocalypse. Amikor ezt kitalálták, ez a végítélet órája 7 perccel a apokalipszis előttre lett állítva. You know, and since then it was changed 25 times. És azóta 25-ször lett újra állítva. You know, the last kind of the last time what this clock is showing. És igazából az utolsó idő, amit ez az óra mutat. You know, they reset it in January of the last year, 2023. Ezt 2023 januárjában állították be. And now it shows 90 seconds till the, you know, to the catastrophe. És most azt mutatja, hogy még 90 másodperc van a végítéletig. You know, it's like during this, you know, 75 years it was changing. It was going from 7 minutes to 12 minutes to 70 minutes to 2 minutes. So it was changing actually. És ez alatt a 75 év alatt ezt sokszor átállították, volt 2 perc, 12 perc, 15 perc, ilyesmi. Folyamatosan változott. Depended on the situation in the world. Ez az alapján változott, hogy milyen mik voltak a történések a világban. You know, and this is the last one is the 90 seconds, and it's still like this in 2024. És az utolsó az 90 másodperc, és még mindig itt áll 2024-ben. You know, and I was thinking about this because I hear it like very often now in the news, like a doomsday clock. It's resetted and stuff. They speak about this. És ezen gondolkoztam, mert mostanában a hírekben sokszor mondják, hogy itt van a végítélet órája, és hogy erről beszélnek. And it came to my mind when in Luke 23. És az jutott eszembe, ami Lukács 23-ban van. In verse 42. A 42. vers. When this thief that was hanging on the cross next to Jesus. Amikor ez a rabló, tolvaj volt a kereszten Jézus mellett. You know, and this is what he said. És ez az, amit ő mondott. Jesus, remember me when you come into your kingdom.
Jézus, emlékezz meg rólam, amikor eljössz a te országodba. You know, and I was thinking about his time that is left in his, you know, until he dies. És azon gondolkoztam az ő idején, ami neki még maradt, amíg ő eltávozik. You know, how much time was left? Tudod, mennyi idő maradhatott számára? Well, not much. Nem sok. You know, it's around 1 hour. Nagyjából 1 óra lehetett. And I thought about this like I thought about the greatest hope killer. És azon gondolkoztam, ami legjobban megöli a reményt. You know, it's when you have tried to change your lives for such a long time. Amikor nagyon sok ideig próbáltad megváltoztatni az életedet. You know, you worked on this, you tried it, you know, and dolgoztál ezen, kipróbáltad azt. And then you didn't succeed. És utána nem sikerült. Nothing changed. Semmi nem változott. You look back, visszanézel, you know, and you think, és arra gondolsz, it's like what's the use of it? ennek mi haszna mindennek? You know, but then even if I will experience the change, és aztán, amikor még ha meg is tapasztalom a változást, maybe there is so little time left, talán nagyon kevés idő marad for me to live this new way, arra, hogy ezt az új életet éljem, that maybe I will think like it doesn't make much difference actually. Talán arra gondolok, hogy ez nem is változtatna sok dolgon. Compares to the years of failure, a lot of failure, one after another. Ahhoz képest, ami előtte az a sok év sikertelenség volt. You know, but this thief that was hanging on this cross. De ez a rabló, aki Jézus mellett volt a kereszten. You know, he turned to Jesus. Odafordult Jézushoz. He talked to him. Hozzá beszélt. You know, he asked him for something. És kért tőle valamit. And he had maybe 1 hour left in his life. És talán 1 óra maradt az ő életében. And then he died. És utána meghalt. De this 1 hour he left as a changed person. Ezt az 1 órát úgy élte le, egy megváltozott emberként élte le. You know, we can say that on the cross he was hanging from this moment on. He was hanging as a new man. Tudod, mondhatjuk azt, hogy a kereszten ő egy új emberként volt abban az 1 órában. With a new thoughts, with a new attitude towards life. Új gondolatokkal és új hozzáállással az életéhez. Somebody would say, but like 99.9% of his life is wasted. És talán valaki azt mondaná, hogy az ő 99,9%-ának az életének az elveszett, az elpazarolt. Just look at this, it's huge amount of, you know, it's a huge percentage. És nézz erre, ez egy hatalmas százaléka az életének. And many people would say, it doesn't matter. És sokan azt mondanák, hogy ez nem számít. You're speaking about change, really, in these last days, in this, you know, in this world. You're speaking really about a change. There's no chance. Ezen gondolkozol az utolsó napokban? Erről beszélsz, a változásról? Hát semmi esély erre. You know, we don't maybe have much left. Talán nincsen sok hátra számunkra. You know, and the question here is, és a kérdés itt az, does the last hour matter? Az utolsó óra számít? You know, last hour of newness, does it really matter? Az utolsó óra újként az számít? You know, and just if you will think about this thief, és tudod, ha ezen gondolkozol, ezen a rablón, for him it was everything. Számára ez minden volt, ez az 1 óra. The last hour of his whole life meant the most than the rest of the years. Ez az utolsó óra az életének, ez többet jelentett, mint az egész addigi élete. I mean, the only meaningful hour in his life was this one, the last one. Az egyetlen jelentőségteljes óra az életében, ez az utolsó volt. You know, and then this former robber, former thief, és utána ez a
korábban rabló, now he stood before God most ott állt Isten előtt, like any other Christian. mint minden más keresztény. He was standing before the seat of judgment. Ott állt az Isten ítélő széke előtt, to give account of his life. hogy elszámolja az ő életét. In 2 Corinthians 5:10, A második Korintusok 5:10-ben it says, azt mondja, we must all appear before the judgment seat of Christ, so that each one may receive what is due for what he has done in the body, whether good or evil. mert mindnyájunknak meg kell jelennünk Krisztus ítélőszéke előtt, hogy ki az szerint, amit a testben cselekedett, megkapja akár a jót, akár a gonoszt. This single hour, Ez az egyetlen óra, which many people would despise and many people would think, oh, come on, it's just, not important. ez amire nagyon sokan úgy gondolnák, hogy eldobnák és azt mondanák, hogy ez nem fontos. This single hour will testify, Ez az egyetlen óra bizonyságot ad arra, about his new birth. hogy ő újra megszületett. About him being unified with Jesus Christ. About his union with Jesus Christ. Hogy ő egyesült Jézus Krisztussal. And this hour És ez az óra will confirm that he is a new creature. bizonyítja azt, hogy ő egy új teremtmény. Köszönöm. It's like so interesting. Ez nagyon érdekes. It's not a time. Ez nem az idő, which is actually so important. ami itt nagyon fontos. I mean, of course, we can speak about this and we can discuss it, but Persze beszéltünk róla, meg but the effect, gondolkozhatunk, de a tény, what actually it did to him, to his life. hogy mit tett ez az egy óra az ő életében. It's like you would say, wasting the whole life, and then last minute, so what? God will accept you. God will just have mercy on you. Azt mondaná talán, hogy ez az egész életét elpazarolta, és utána ez az egy óra, és akkor Isten megbocsát neki. And people don't believe this. Emberek nem hiszik ezt el. And this is actually sad. És ez valójában nagyon szomorú. Because the last hour of this man can tell the stories. Mert ez az egy óra ennek az embernek történeteket tudna mondani. What story? Mi az a történet? The story is like this man is new creature. Történeteket arról, hogy ez az ember új teremtmény. The story that faith is a real thing. A történetét annak, hogy a hit az újat kreál. Valós. It's like the story is that there's a possibility for everybody to be united to Christ. A története annak, hogy mindenkinek van arra esélye, hogy újra Istennel egyességben legyen. The story that now this man has a righteousness of Jesus Christ. A története annak, hogy ennek az embernek most joga van, megvan Krisztus igazsága. And all these 90 things happen actually to him. Ezek. That happens at the salvation. What is 90? Ez 95 dolog, ami megtörtént. 95 dolog, ami megtörtént vele. It's like you would say in such a short time. És azt mondanád, hogy ebben a rövid időben? Yes. Igen. The story of forgiveness. Ez a történet a megbocsátása. And this is the last hour, which actually will be such an important thing for him at the judgment seat. És tudod, ez az utolsó óra az, ami igazán fontos lesz, amikor Isten ítélőszéke előtt áll. So the last hour doesn't matter. Szóval számít az utolsó óra? The change matters. A változás számít. And the change happened. És a változás megvalósult. It's amazing. Ez fantasztikus. And this is actually amazing testimony about power of God's grace. És ez egy fantasztikus bizonyság arról, hogy Isten mennyire kegyes. It's like and the reality of faith also. És a hit valósága.
You know, what a testimony it is. Hogy erről való bizonyság. So now I'm thinking about 90 seconds till the, you know, in a doomsday clock. És ezen gondolkozom, ez az végítélet órájáról. You know, it's like 90 seconds. Hogy 90 másodperc van rajta. You know, and like somebody counted, it's like it says like a 2.5%. És valaki ezt megszámolta, és ez 2,5%. You know, it's like, does it matter? És ez, tudod, ez számít? You know, what happens in this 2.5% in this 90 seconds? Tudod, mi történik ebben a 2,5%-ban, ebben a 90 másodpercben? You know, does it really matter what will happen there? Szerinted számít az, ami akkor történik? You know, it's like now thinking about struggling believers. Tudod, most újra azon gondolkozom az olyan hívőkön, akik szenvednek. You know, struggling. Akik küzdködnek. You know, struggling with change. Akik küzdködnek a változással. You know, they may be trying to change their life for a longer time. Talán próbálják megváltoztatni az életüket már sok ideje. You know, I'm not trying to say like those struggling believers are not saved. Tudod, nem azt próbálom mondani, hogy ezek a küzdködő hívők nincsenek megmentve. You know, as this thief was. Mint ahogyan ez a rabló volt. I'm just simply saying that it matters. Csak egyszerűen azt mondom, hogy ez számít. You know, the last moments. Az utolsó pillanat. The last hour, the last seconds. Óra, az utolsó másodperc. You know, it matters like the whole world. You know, it means the whole world. Ez az egész világot jelenti. You know, in this 2.5%. Tudod, ebben a 2,5 másodpercben we can gain a victory. Győzelmet tudunk aratni. Over such a long-lasting sinful habits. Nagyon hosszú és bűnös tevékenységek felett. You know, and we can, our life can be totally changed. És tudod, az életünk meg tud változni teljesen. You know, and it will be this last moments will be our witness. És ezek az utolsó pillanatok lesznek, ami szemtanúnk. You know, and I'm just saying to everybody, to all of us actually. És csak azt próbálom mondani mindannyiunknak, you know, that we would be encouraged. Hogy bátorítva lennénk. You know, because maybe we all are struggling with something. Mert talán az összes küzdködésünk jó volt valamire. You know, if like just be encouraged, take your heart. Csak don't give up. Légy bátorítva, és ne add fel. You know, keep asking, keep seeking. Továbbra is kérdez, és továbbra is keresd. Keep knocking. Továbbra is kopogtass. Keep looking to Christ. És továbbra is keresd Jézust. You know, if God gets glory by saving this thief in the 11th hour. Hogyha Isten ad kegyességet abban az utolsó 11. órában ennek a rablónak, He definitely has a purpose for your life. Akkor biztosan van jelentése a te életedben. You know, I don't know why God sometimes waiting for a long time. Nem tudom, hogy miért vár Isten nagyon hosszú ideig néha. But maybe that would be the last moment when He will give you a breakthrough. De talán ez az utolsó pillanat lesz az, amikor ő áttörést ad számodra. Which you've been looking for years and years. Ami után te kerestél éveken keresztül. And God would give like in the last moment. És Isten az utolsó pillanatban adná meg. You know, and you will be victorious. És tudod, akkor győztes leszel. It's not the timing which is the most important, not time. Nem az idő, nem az időzítés az, ami itt a legfontosabb. But the effect. De a hatás. You know, the result. Az eredmény. What God is doing, not what I'm trying to do, but what God is doing and what He has done. Amit Isten csinál, nem az, amit én csinálok, hanem amit Isten csinál és próbál az életedbe véghez vinni. You know, many religious people would be afraid to share the message like this. Nagyon sok hívő ember és vallásos ember
vallásos ember félne attól, hogy így ossza meg ezt az üzenetet. Because people would say, oh, it's like, people will just misuse the grace of God. Mert emberek azt mondanák, hogy persze, emberek csak félre visszaélnének Isten kegyelmével. Give them like a really hard message, it's like. Adj nekik egy kemény üzenetet. As a grace message can be really just, bring anarchy to people's life. Kegyes üzenet tud anarchiát hozni emberek életébe. And I would say Christ is not afraid. És azt mondanám, hogy Krisztus nem fél. God is not afraid to place this story in the Bible. Isten nem fél belehelyezni ezt a történetet a Bibliába. The last hour Az utolsó órát, az utolsó órának a lehetőségét. Why? Miért? Because he wants people to know that he is gracious and loving. Mert szeretné azt, hogy az emberek tudnák, hogy ő kegyelmes és szerető. And just to encourage all of us in this. És bátorítana minket, mindannyiunkat. Okay, hope you're having a great day. Remélem jó napod van. And hope from now on it will be even better. És remélem mindentől kezdve még jobb lesz. Because you still have 2.5%. Mert még mindig van 2,5%-od. See you later. Később találkozunk.